Ennek a halászi dohányboltnak az udvarán támadtak rá az egyik eladóra péntek este. A nő este 9 óra körül zárta be az üzlet ajtaját, majd ezután az udvarban található mosdóba ment. Bement a mosdóra, miután jött ki, akkor valaki a hotel helyiségből mögé lépett, és ezen a helyszínen elkezdte folytogatni. Ezután dulakodni kezdtek, majd elestek. Valószínű, ennek köszönhetően sikerült a nőnek kiszabadulni a folytogatásból. A kolléganom egyből jött be, hívott engem telefonon, mondta, hogy mi történt. Én is elindultam, közben hívtam a rendőröket. Egyszerre értünk ide ki, felvették a jegyzőkönyvet, és elkezdték a nyomozást. A sokkos állapotban lévő eladó még egy vásárlót is kiszolgált, miközben telefonon értesítette főnökét a történtekről. A boltban több kamera is el van helyezve, de a támadót nem sikerült rögzíteni. És miközben futott előre, addig az elkövető már jobb oldalra sziget felé elfutott. Hétfő reggel már új ajtót építettek a bolt és a mosdó közé, az addig nyitva lévő vasajtót pedig behegeztették. A jövőben újabb biztonsági intézkedéseket tesznek annak érdekében, hogy ne történhessen még egyszer ilyen támadás. Tegnap reggel a kőműves mester átalakította a boltnak a hátsó részét, hogy közvetlenül be tudjunk jutni a épületből a hátsó WC-be, illetve ma reggel az asztalos elkezdte a munkát, és egy teripultot készít, ami azt jelenti, hogy egy átadó ablakon lesz a vásárló kiszolgálva, és teljesen el lesz zárva. A bolt tulajdonosa közösségi oldalán posztolta a hírt, amelyet mára már több mint 600-an osztottak meg. Az üzletvezető 100 000 forintos díjat ajánlott fel a nyomra vezetőnek.